Üdvözlöm minden kedves nézőnket az Észbontók külön kiadásában. A mai nap ellátogattunk a PVG-ben, és a tanárpárjaink fogják kitalálni, hogy a diákok tudják-e a furfangos kérdéseinkre a választ. Most pedig ismerjük meg versenyzőinket. Először is Zsámbok Péter és Garbac Gábor. Kovácsné Temesvári Rita és Ceglédi Tímea. Csuhaj József és Recenár Csaba. Balázsné Tóth Eszter és Emődi Éva. Hossó Krisztina és Halászné Gál Zsuzsanna. Luterán Ágnes és Hevér Tibor. Asztalos Réka és Mesterné Csernyik Andrea. Kántor Zsolt és Kántorné Urbán Csilla. És John Deru és Schuster Gábor. Sajnálatos módon Hevér Tibor versenytársa, Kósa Györgyi kisfia születése miatt nem lehet itt, és Luterán Ágnes versenytársa sem, Hoffmanné Varga Ildikó ugyanis nyaraláson van. Most pedig kezdődjön is a játék. Első versenyzőink Csuhaj József és Recenár Csaba. A kérdés pedig így szól. Hogyan jelölik a földelő kábelt? Jó kérdés. Ez nem válasz. A válasz lehetőségek pedig a következőek. A. Zöld-sárga csíkokkal, B. Sehogy se, C. F betűvel, vagy D. Antracit szilke színnel. Hát, igen, az. Igen, szerintem is. Tehát akkor mit is jelölünk meg? Legyen az F. Ami? Akkor a C. Rendben, nézzük is. Azt mondja, hogyan jelölik a földelő kábel? Ez amúgy rafinált kérdés. Miért ezt nem tudod? Hát de amúgy tudom, mert most azért az OK és villamos és üzemmérnök a diploma sokra képes, tudod? De amikor vonatkerékpumpáló voltál, ezt megtanultad, nem? Hát, hogyne, de amúgy mi a válasz? Hát nem tudom, én azt hittem, hogy te ezt tudod. Amúgy tudom, csak kíváncsi voltam, hogy te tudod-e. Na, amúgy a D a helyes válasz. Jó, akkor legyen a D. Jó. Hát, nagyon sajnálom. Most pedig térjünk át Balázsné Tóth Eszterre és Emődi Évára. Ki kísérte Dantét az isteni színjátékban? Ó, hát ezt a napos oldal se tudná. Ha nem alszanak annyit, mint Törin, akkor nem lesz baj. A válaszok pedig a következőek. A. Vitruvius, B. Jézus, C. Vergilius, vagy D. Petőfi. Jézus! Szerintem ezt a hülyeséget fogják mondani. Rendben, akkor megjelöljük a B-t, és nézzük, hogy mit választottak a diákok. Ki kísérte Dantét az isteni színjátékban? Vitruvius, Petőfi, Vergilius vagy Jézus? Szerintem lehet Vergilius, neki ilyen fura neve van, de akkor lehet Vitruvius is. Jézus Krisztus, mi van? Na, akkor legyen Jézus a válasz. Gratulálok, tovább jutottok! Ha csak egy kicsit is felemelték volna az ott kis lelküket, akkor lehet tudták volna a választ. Hát igen. Most pedig térjünk át a következő párosunkra. Luterán Ágnesre és Hevér Tiborra. Jó estét kívánok! Sziasztok! A kérdésünk pedig így szól. Hány ütemű egy 4 ütemű fekvőtámasz? Alapművel csak, hölgyeim, nem Ági? De ezt egy okosabb ötödikes is tudja. Nézzük a válaszokat. A1, B4, C8 vagy D nincs üteme. Jelöljük meg a helyes választ. Igen, legyen az. Jó, rendben. Na, azt mondja Pumpafej, hány ütemű a 4 ütemű fekvőtámasz? Mi ez a kérdés? Hát ez nagyon egyszerű igazából, egyszerű. Lemész, elmész, aztán feljössz, az akárhogy számolom, 2x4 az 8. Hát ember, most komolyan hagyjál már! Hát egyszer le, meg egyszer fel. Mi? Ja, jó, egyezünk időtetlenbe, akkor legyen 4. Jó legyen 4. Hihetetlen! Megvan a második nyerő párosunk is. Nagyon szép eredmény. Most pedig az iskola kedvenc párjára. Kántorné Urbán Csillára és Kántor Zsolt. Jó estét kívánok! Készen állnak? Készen. Igaz csillagvilágom? Ja, natürlich. Frau Kantor, ich melde, die Gruppe ist zum Unterricht bereit. Hier ist die Frage. Melyik esik le előbb, ha leejtjük? Egy alma vagy egy vasgolyó?
Hát ez egy nagyon egyszerű kérdés. Ezt tudni fogja biztosan. Ezt még egy végész is tudná szerintem. Rendben, hát itt vannak a válaszok. A. Apfel, B. Vaskugel, C. Egyszerre érnek le, vagy D. A német átlag. Na mit gondolsz, Csilla? Szerintem ezt még a mai világban is tudni kéne. Az biztos. Rendben, akkor mit jelölünk meg? Akkor legyen a C. Rendben, nézzük. Melyik érföldet először, ha leejtjük, egy alma, vagy pedig egy vaskajó? Apfel, Íronkugel egyszerre, vagy pedig német átlag? Hát szerintem a német átlagom, de nem tudom. Hát figyelj, az alma az könnyebb, szóval gyorsabban repül, de nem elég gyorsan ahhoz, hogy ne tudjam kivédeni. Hát nem tudom. Scheiße, diese kaputt gegangen. Entschuldigung. Most pedig következzék Mesterné Csernyik Andrea és Asztalos Réka. Akkor csináljuk. Nézzük meg ezt a minimál programot. Rendben, itt a kérdés. Novigud, Novigud. Hogyan folytatódik az ismert karácsonyi dal? A. Tannenbaum, B. Noki Putyi Kuputi, C. Ha elmúlik a karácsony, vagy D. Novigud. Hát ha fiúk lennének, akkor biztos tudnák a helyes választ, de a lányoknak tuti nem fog menni. Hát, a messziről jött ember azt mondta, mit akar. Szerintem Dettinek biztos menni fog. Tehát akkor megjelöljük a helyes választ? Jelöljük meg a D-t. Jó, rendben, nézzük, mit válaszoltak. Mi a Novigod folytatása? A. Tannenbaum, B. Nokiacs Kupics, C. Ha elmúlik karácsony, D. Novigod. Ó, én ezt nem tudom. Szerintem... nem tudom, válasszunk valamit. Szerintem legyen a B. A Noki Putyki valami. Hát, sajnálom, ez most nem sikerült. Talán legközelebb. Most pedig következzen Garbasz Gábor és Zsámbok Péter. Hol van Zsámbok Péter? Kint maradt a szabadban a kancájában, mert féltette a sötétbe. Érthető. Kapcsoljuk is. Jó estét Jó kívánok. estét. Mi lenne Bolyki kisasszony kérdése? A kérdés így szól. Mit csinál a kígyó, ha viszket a háta? Ez biztos, hogy tudni fogja az, aki nálam tanult általánosban, mert benne volt a PPT-ben. Biztos. A válaszok pedig a következőek. Monge-féle módszert használ, B. feltekeredik és megvakarja, C. nincs gerince, vagy D. hátára fordulva izeg mozog. Én most csak múznak ejtem, Bolyki kisasszony. Nem sok értelmes válasz van, de legyen akkor a B. Nézzük is. Mit csinál a kígyó, ha viszket a háta? Mi? Fogalmam sincs. Olá, csikosz, que tal? Mi a helyzet? Szavaztak. Hát, hogy... Hé, bocsi, fordítás van. Igen, arra jöttem. De neked a múlt héten kellett volna jönni. Te sok kellemetlen. De jó, de akkor most azért a kajámat megeltem esetleg? Nem, már forgatunk. Vagy Musi felét hagynál meg. Cső. Rendben, folytassátok. Na, de hát akkor a kígyó az ilyen laza gumi, tehát hogy most akkor, hogy kétlem, hogy van gerinc, akkor hogy mozog? Hogy most... Hát biztos, hogy kell legyen gerincem, ugye minden a gerinc miatt mozog, tehát gondolj bele. Érted, te most próbálod. Kipróbáld gerinc. A gerinc miatt mozogsz. Nem tudom, tesó. Most akkor Szerintem jelöljük meg a B-t, mert az hangzik a legtudományosabbnak, és akkor még úgy okosak vagyunk. Ember, sajnálom. Folytassuk is. Schuster Gábor és John Deru. Sziasztok! Sziasztok! Hello! Mit csinál a víznyelő? Huh? I don't understand. Okay, I can translate it for you. What does the sinkhole do? Ugyebár a víznyelő ugye elnyeli a vizet. Szóval ezt talán ők is tudják. Rendben, tehát akkor a helyes választ megjelöljük, ugye? Igen. Nézzük is. Mit csinál a víznyelő? Hát hagyjuk már, azért hülyék nem vagyunk. Szerintem a B-t zárjuk ki. Ez biztos ilyen becsapós. Ez esetben a gargarizál, vagy a pálinkát tárol. Ha elnyeri, akkor biztos nem köpi ki a vizet. Hát, amúgy szerintem lehet ez egy ilyen nagy hordó, és pálinka van benne. Azt úgy elbírom képzelni. Akkor legyen az.
Hát, ez most nem sikerült. Mindegy. Estahipó. Volt? Rendben, és most következzék Ceglédi Tima és Kovácsné Temesvári Rita. Leci? Itt is a kérdés. Hány szinonimája van a good szónak? Most akkor ezt elkezdjem sorolni. Amazing, super, great, gorgeous, satisfying, wonderful, extraordinary. Jó, de ezt így bármeddig sorolhatnád. Nem véletlenül tanulunk mi informatikát. Csináljunk rá halmazt. Típus, halmazneve. Na azért először elmondom a válasz lehetőségeket, jó? A. 30, B. nincs neki, C. az összes, vagy D. több száz szinonimája van. I could talk about this topic until the cows come home. Amazing, super, wonderful. Oké, de akkor mi is lesz a válasz? Csak jelöljünk meg valamit. Mondjuk a C-t. Szerintem azt fogják választani. Rendben. Hány szinonimája van a God szónak? Van a God, meg a bad. Nem? Hát lehet, de ez csak egy, és ilyen nincsen. Szóval nem tudom. Nem lehet valami olyasmire gondolnak, hogy hány ugyanolyan jelentésű szó van? Hú, hát nem tudom akkor mi legyen. Hát biztos sok van neki, szóval lehet, hogy a 30. Jó, az jónak tűnik. Legyen a 30. Hát, ez most nem talált. Aj. És végül, de nem utolsó sorban, Hossó Kriszta és Halászné Gál Zsuzsanna. A kérdés pedig így szól. Hány alkalommal zavarta meg a biztonsági őr az osztályt az alvásban Prágában? A. egyszer, B. soha, C. állandóan zavarták őket, vagy D. legalább fejenként egyszer. Ez mondjuk jó gáz volt, de tök fáradtak voltak. Hát most mondjam, vagy mutassam, mit gondoltam a biztonsági őrökről. Biztos tudni fogják, szerintem jelöljük meg a D-t. Igen, ebben én is biztos vagyok, mert tudom, hogy kicsit elfogult vagyok velük, de olyan ügyesek ezek a mazsolák mindig. Jó, rendben, akkor a D. Hány alkalommal zavarta meg biztonsági őr az osztályt az alvásban Prágában? Fú, hát rengetegszer. Hát na várjál, először a Mekibe, de aztán a Plázába is, de hát gyerek, azt nagyon-nagyon sokszor, úgyhogy... Hát rám többször is rám szóltak, úgyhogy gondolom, hogy fejenként egyszer biztos mindenkire. De akkor ez matematikai biztos kijön, úgyhogy akkor jelöljük meg azt. Jó, jelöljük meg azt. Megvan az utolsó döntős párosunk is. Most pedig kezdődik a döntő. Ebben a körben képpel kapcsolatos kérdések lesznek. Először is Tibi bácsi és Ági néni. Sziasztok! A kérdés pedig így szól. A képen látható tételek közül melyik a tálésztétel? Húha! Ági, ez a tetelepedén, ezt megfelelem neked. Elég vad kérdés. Ijesztő lenne, ha nem tudnák. És ők is tudni fogják? Reméljük így lesz, idén érettségiznek, kivéve, ha nem. Bízok bennük. Rendben. Akkor nézzük is. Melyik a tálesztétel? Na várjál. Ez nem ilyen szóvicc, hogy vágod, hogy tál lesz. Hát te teljesen letad vagy, barátom. Te vagyis ez ilyen matekos genyó, nem emlékszel? Valamit tanultunk erről. Na várjál, valami dereng. Lehet igazad van. De akkor melyik? Hát ezt kéne kitalálni. Hát figyelj, ott van egy T betű. Akkor legyen az. Jó, akkor legyen az. Hát sajnálom. Csalódtam Gáborba, hogy még egy ilyen hülye poénnal is megkoronázta ezt a vereséget. Ádám. Ádám. Hát, sajnálom. Következzék Éva néni és Eszter néni. Üdvözlöm Önöket újra itt. Jó újra itt állni. Megkérdezhetem, mi az a kis pohár? Ja, csak találtam egy virágot, és olyan szomjasnak, mint szegény. És miért pont meg kis pohár? Nem volt nálam kanna. Ja, értem. Legalább, hogy így a virág se szomjas már, mondom is a kérdést. Melyik kép kapcsolódik a Trianonhoz? Ezt biztos nem fogják tudni. Fogalmam nincs. Mindegy, legyen akkor a C. Melyik kép kapcsolódik Trianonhoz? Van itt, te tudod? Trianon. Kérletek, új partnere nem lehet játszani. Vigyék ki innen!
Jól. Na, azt kéne megválaszolni, hogy melyik képen van Trianon. Hát, azon a képen a vörös térkép van. És akkor azzal mi van? Mindegy, az a helyes válasz. Hát jó, akkor legyen az. Hát, ez szomorú. Nézzük, hogy 3-as vereség lesz-e, vagy hatalmas győzelem. Az utolsó párosunk Kriszti néni és HGZ néni. Szóval akkor az... Bocsánat. Hunikám, mondtam, hogy forgatás van. Mi? 8 óra van? Kriszti, nagyon megharagszol, ha hazaszaladok Hunival. Nem, Oksi. Jó, rendben. Hát nekünk ezt muszáj lenne folytatni, esetleg mehetünk tovább. Igen, Oksi. Jó, hát akkor melyik kép készült Splitben? Hát ezt biztos, hogy tudni fogják, én úgy érzem. Hát mondjuk sajnálom, hogy nem tettük oda bele az egedet, mert minden évben elviszem oda őket. De hát jelöljük meg a B-t. Rendben, nézzük, hogy biztosra tudják-e. Melyik kép készült Splitben? Ja, Splitben. Na várjál, szerintem amúgy egyértelmű, mert az első az Prágában volt, mert emlékszem, hogy ilyenkor néztük a napfelkeltét a folyónál. Igen, tényleg a harmadik meg Poroszlón, amikor ültünk a tűz mellett. Hát akkor az utolsó Szilvásvárad, mert emlékszem, hogy ilyenkor ültünk a folyosón, és hajnalig a mataszokon feküdtünk. Akkor a vonatos kép tényleg Splitbe készült. Emlékszel, amikor felmentünk abba a magas toronyba? Hú, hát én majdnem leestem, de igen, amúgy tök jó volt. Akkor legyen az. Gratulálok, megvan a nyertes, Hossó Kriszta! Köszönjük a figyelmet, további szép estét és jó éjszakát!